Akkor elmondom az egészet. Reggel lementem a boltba, és találkoztam Harry Potterrel, ahogy mandragóra gyökeret keresett. Reggel, lementem, reggel lementem a boltba, és találkoztam, találkoztam Harry Potterrel, egy bögrével, Harry Potterrel, motorral, Harry Potterrel, modellel, Harry Potterrel, Harry, reggel lementem a boltba és találkoztam Harry Potterrel, egy egérrel, Harry Potterrel. Reggel lementem a boltba és találkoztam Harry Potterrel, Harry, ennyi, Potter, Harry Potterrel, ahogy mandragóra, pattogatta a kukoricát, mandragóra, gyökeret, köres, gyökeret, mandragóra az gyökeret, volt te, keresett, evet, keresztelt, find, keresett. igen, egyben. Reggel lementem a boltba és találkoztam Harry Potterrel, ahogy mandragóra gyökeret keresett. Igen. Elmondom egyben. Az egészet elmondom. Ja, jó. A hupikék, törpikék a magas hegyek mögött laknak. Igen. A hupikék. Várjál, meghaltam. Igen. A hupikék. Hupikék. Törpikék. A magas. Hupikék, törpikék. A magas. Apa. Apja. A magas. Ablak. A magas. Mi? A hupikék, törpikék a magas. Ablaka. A magas. A magas. A maska. A magas. A malac. A magas. Amaz. Magas. A hupikék, törpikék a magas. A magas. Hegyek. Dang. Hegyek. Ettek. Hegyek. Élnek. Hegyek. Keresztelt. Magas hegyek. Magas hegyek. Mögött laknak. Aszfalt. Laknak. Hoppikék, törpikék, magas hegyek fölött. Mögött laknak. Mehet? Kinéztem az ablakon, és egy sárga villámpatkányt láttam, ahogy pár ember üldözik. Szóval. Kinéztem. Rendeltem. Kinéztem. Hashtag kinéztem. Éreztem. Kinéztem az ablakon, és egy sárga
Villámpatkány. Villámpatkány. Csillámpóni! Villámpatkány. Villámpatkány. Villámpatkány! Mot. Villám. Villám! Patkány. Madár! Patkány. Badár! Patkány. Villám! Villám patkány. Pocok! Patkány. Villámpatkány! Villámpatkány. Villámpatkányt. Forgott! Láttam. Láttam! Ahogy pár Megy! pár Be! pár Mer! Ver! pár. Na akkor mondd, tehát repeat it. Mondd az egészet előről. Mondjam? Jó. Hát akkor megvan még az eleje? Kinéztem, ez addig van meg, hogy kinéztem az ablakon, egy sárga villámpatkányt láttam. Tehát ezt tudtuk, kinéztem az ablakon, Kinéztem az ablakon, és egy sárga villámpatkány patkány láttam, ahogy pár ment be, pár de meg pár vel P-A-R pár per pár még az elének pár jó. Pár ember üldözi futott, dözi sakkozik, üldözi. igen. Reggel kinéztem az ablakon, és láttam egy sárga villámpatkány. Láttam. Egy sárga villámpatkány. Láttam. Ahogy az emberek. ahogy pár ember üldözi. Ja. Te! Üldözi! A pici manók a pici gombaházaikban laknak. A pici Pici manók. Macska Manók. Pakó Manók. A pici manó csak A pici manók. manóka A pici manók. Igen. A pici manók, a pici. nagyon picik. A pici manók, a pici. Megsükedülök már! Jó. A pici manók. A pici manók. A pici. A picik. A pici. A picit. A pici. A A pici manók. A pici. A picit. A pici. A picik. Picid. Pici. Pici. Gombaházaikban Gombaházaikban laknak. A pici manók pici gombaházakban laknak. Gombaházaiban laknak. Igen. Annyira kiabálsz, hogy ez valami hihetetlen, és már én is kiabálok, mert te is.
Köszönjük, hogy megnézted a videót. Ha tetszett, iratkozz fel és nyomj egy lájkot. Sziasztok!